Rengeteg ügynökség létezik, amelyek óvják országok lakosainak biztonságát. De ha Meseországban bűntény történik, csak egy csapat van, amely képes elvarni a szálakat. Happy Endet akarunk, ügynökség. Titkos szervezet vagyunk. Célunk, hogy minden mese jól végződjön. Au, letört a körmöm. Amikor a gonosz boszorkány Léci, hadd törjek be a Fincsi mézes kalácsházadba! elrabol két ártatlan gyermeket, Ki talál ki ilyen nevet, hogy Jancsi meg Juliska? kénytelenek Alfa és mentőcsapat, várjátok a parancsot. Mentőcsapat készen áll. Figyú, nem rendelünk pizzát? Farkas! újra összehívni a régi csapatot. Piró a vezér, Együtt fogtok dolgozni az ügyön. Nem hozhatod be mellém, csak visszafogna. Farkas az együgyű, Még jó, hogy van egy holdbiztos mentőötletem. Ez érzésre durvább, mint látványra. Nagyi a rettenthetetlen, Úgy nyomjuk, mint az én időmben. Hoppá, hopp! Bámulatos. Csincsi a belső mókus. Hű, oda néz, nincs rajta nadrág. De gáz! Készüljetek! Rajta Alfa csapat, mozgás, bevetés! Állat, amit tudsz! Te disznó! A folytatásra Virgom-burgom, ledöntjük a házadat. Rossz a sejtek. 3D-ben. Szia! Na, mi van? A szedátmész a hidamon? Aha. Ezt kapd ki, nincs az a piros szerkós kis csaj, akit átmegy. Arcoskodsz? Jaj, a nyuci! Csövike? Jó hírem van, az orvos szerint életben maradok! Ezt is jól benéztem. Megint piroszka. Ellen rossz a rossz ellen. Mi ez a borzalmas szag? Biztos idegesek a gyerekek, kicsit elengedték magukat. Természetes. Azt a de büdös. Hamarosan a mozikban.